Nem légi parádén, éles helyzetben készült ez a felvétel. A képen egy magyar gripen látható, amint a British Airways Dubajból Londonba tartó járatát kíséri. Az egyik utas vette fel telefonjával a vadászgépet még szombaton. A videót készítő Sabrina Fawaz a Daily Mailnek beszélt arról, hogy épp a gyönyörű kilátást filmezte, amikor a férje szólt, ott egy gép. Az utasszállító szárnya eleinte kissé kitakarta a vadászgépet, de miután lejjebb ereszkedett, még a magyar felségjelzés, a Lajstrom-szám és a pilóta is látszott a fülkében. Az utas azt mondta, ekkor nagyon megijedt, attól tartott, valami baj van a fedélzeten, és ezért lelövik a gépet. Végül az egyik légiutas kísérő nyugtatta meg, hogy nincs baj. Kiderült, az utasszállító pilótái elfelejtettek jelentkezni a légirányításnál. Romániában a repülőgép nem jelentkezett be az egyik ilyen irányítói egységnek, irányítói szektornak, és ők elkezdték az eljárás végrehajtani, hívogatták a repülőgépet, nem jelentkezett, minket is értesítettek, mi fölkészültünk erre, mi is értesítettük a saját légvédelmi rendszerünket. Miután a magyar légirányítás hívására sem reagált,